Köszönjük szépen a gyerekeinknek a műsorát és Betty néninek a közreműködését. Tisztelt vendégek, kedves közönség! Köztudott, hogy a hagyományos koltói megemlékezésen pár éve ismert anyaországi művészek is tiszteletüket teszik, jelenlétükkel emelve ünnepünk fényét. Nincs ez másképp az idén sem. Első meghívottunk egy olyan közismert előadóművész, aki 54 éve van a pályán, és aki 1968-ban a Nyílik a Rózsa című vetélkedőn tűnt fel először a nagy közönség előtt. Azóta csodálatos hangjával, fenkölt előadó stílusával, közvetlenségével sikerült belopnia magát a művészi szép iránt, fogékony tízezrek szívébe, s nagy tiszteletnek örvend határokon belül és szerte a világban. A 34 nyelven éneklő magyar művésznő a Guinness rekordok könyvébe is bekerült. A világ szinte minden táját bejárta, és számos lemeze jelent meg. 1996-ban alapította meg a Krónikás Énekzenedét, mely otthont ad az énekes-gitáros képzésnek, és segíti a határon túlról érkezett fiatal tehetségeket abban, hogy megtalálják előadói hangjukat. Ezzel kapcsolatban jelentette ki egyik vele készült interjúban a következőket. Tanítványaimat mindig arra buzdítom, hogy ha kicsirázik lelkükben egy vers vagy egy dallam, azt fogalmazzák meg a mai kor követelményei szerint, ugyanakkor tiszteljék, szeressék a régit. Majd így folytatta, fontos, hogy őrizzük a hagyományainkat, és új hagyományokat is teremtsünk. Hölgyeim és uraim, a koltói színpadon Dévai Nagy Kamilla, Liszt, Bartók és Kazinczy díjas előadó művész, Magyarország érdemes művésze, valamint az általa alapított Krónikás Zenede diákjai. Műsoruk címe Európa közepén. A műsor után a művésznő nemrég megjelent önéletrajzi könyvét és CD-jét dedikálja. Fogadjuk nagy szeretettel! Európa közepén élt valahol egy nép, hol felszántva a határ, hol végtelen az ég. Nem kívánt már csak saját hazát, hol övé a dal s a szó, hol aranyból, sárból születik majd tudós és álmodó. Európa közepén élt van, és többé haza, kerékbe törte vágyaik, gyilkosok hada. Gyűrű fogta a szegény magyart, csak folyt a vér. Vértanúkról szól e dal, tán nincsen más remény. Csak a költő, ha visszatér, a költő, ha visszatér, még a földön emberi, a költő visszatér. A költő, ha visszatér, a költő, ha visszatér, hol magyar él, hol magyar fél, a költő visszatér. Hazám, hazám, te messzi tér, a szabadság már nem remél, de még a földön ember él, a költő visszatér. Költő, ha visszatér, a szabadság már nem remél, hol magyar él, hol magyar fél, Petőfi visszatér. Petőfi visszatér, Petőfi visszatér. Nagyon szépen köszönjük a magunk nevében is. Nagyon sok szeretettel köszöntjük Önöket, és köszönjük a meghívást, hogy mi is ezen az ünnepségen itt lehetünk. Én már sokadik alkalommal, de a diákjaim most vannak itt először. Kezdjük a bemutatkozást itt, hogy kik is jöttek el velem a Krónikás Zenedéből. Én Kolozsi Gitti vagyok, Szilágyságból származom, és 4 éve járok a Krónikás Zenedébe. Molnár Benedek vagyok, Szombathelyről érkeztem, és tavasszal kezdtem eljárni a Krónikás Zenedébe. Gyuris Petra vagyok, Budapestről érkeztem, és 5 éve járok a Krónikás Zenedébe. Mi pedig arra gondoltunk, hogy először is természetesen az ismert Petőfi megzenésített verseket énekeljük el. Lesz olyan is, amelyet Radványi Balázs barátom zenésített meg, ez a Tisza című költemény lesz. Majd pedig olyan dalokkal emlékezünk, amely ezt a kort is bemutatják, és a mai helyzetet, mai állapotokat. Akkor kezdjük azzal, hogy... Kislak áll a nagy Duna mentében, ó, mi drága, ellakocska nékem. Könyvben úszik két szemem pillája, valahányszor gondolok reája. Bár maradtam volna benne végig, de az embert vágyai vezérlik. Vágyaimnak sólyom szárnya támadt, s odahagytam őslakom, s anyámat. Kínok égtek a szülőkebelben, míg búcsúmnak csókját rá leheltem, s kínnyanángi el nem aluvának, jéggyöngyétől szeme harmatának. Mint ölelt át reszkető karában, mint marasztott esdeklő szavával. Ó, ha akkor látok a világba, nem marasztott volna tám hiába. Én csüttem ajkán szó. villanó, mint a gyümölcs a fán. hogy én Isten tagadó vagyok, pedig mostan is imádkozom, szívednek dobogását hallgatom, pedig mostan is imádkozom, szívednek dobogását hallgatom. Szemem közé néz, minden bátorságom oda vész. Három ízben volt, már félig holt. Ja, Istenem, be jó kedvem volt, de az ördög sosem vitte el. Oly rossz, hogy az ördögnek se kell. De az ördög sosem vitte el. Oly rossz, hogy az ördögnek se kell. Pár csókot egy végből és az utolsó dalunk, amellyel még egyszer megköszönjük a lehetőséget, hogy itt és most ezen a szép ünnepségen énekelhettünk. A könyvemet is és a lemezeket is fogom majd hozni. Én úgy gondolom, hogy talán ott a hangosítók mellett nem zavarom a műsort. No, akkor következik az utolsó dal. Sajnos nagyon aktuális ez is. Látom, fakul a név a régi házfalán. Jön egy új ezer év, mondd mit hoz, mit talál. Hol a szabadító remény, a szép, az új világ, miről annyit álmodtál. Szegény Magyarország, fentről zúdul a szó, piszkos, szürke ár. Haragosdjanak hó, ki lenne, amelyben jár. Hol a szabadító remény, a szép, az új világ, miről annyit álmodtál. Szegény Magyarország, itt élt, s remélt a pánk, míg a szíved megszakadt. Itt dúdolt ágyunknál anyánk egy régi dalt, s bennünk bárhová mindig rád talált a vágy, amely a távolból visszahív hozzád. Miért félsz, a holnap úgyis a tél, szenvedés után ér a nép. Itt fél, és benned látja a remény, szíve bármilyen nehéz, csak téged fél. Mert igazat s jót a múlt csak itt tanít. Ez a nyelv, ez a sors, a lelkünk közt a híd. Hol a szabadító remény, a szép, az új világ, miről annyit álmodtál. Szegény Magyarország,